Hogyan tudunk egy ige helyre lépni? Ez egy nagyon lényeges dolog. Nagyon egyszerűen, többféleképpen. Volt ott az eszköztárban egy versválasztó, de innen is nagyon egyszerűen el tudjuk érni, hogy semmi más nem kell csinálnunk, csak az ige helyének a kiírására rákattintunk a Mátéra. Itt kiválaszthatjuk, én direkt egy ilyen extrém kiírást választottam, de nézzük meg, mert természetesen programozó nagyon ügyelt arra, hogy minél jobban saját kezünkre és ízlésünkre tudjuk szabni. Nézzük meg, mit tudunk itt beállítani. Be tudjuk állítani azt, hogy a teljes név legyen kiírva, be tudjuk állítani azt, hogy hány oszlop legyen. Én szeretem az 5 oszlopot, és a könyvnek milyen könyvben pedig 3, az oszlop itt is legyen mondjuk 3, nézzük meg, hogy most hogy néz ki. Különböző színnel vannak, hogy jól meg tudjuk különböztetni őket, és hogyha nem fér ki, akkor pedig ide rámegyünk, vagy lejjebb tudjuk görgetni. Nézzük meg, hogy mi történik, hogyha rákattintok mondjuk a Lukácsra. Ha csak egy kicsit kattintok rá, akkor bejön a versválasztó, itt utána pedig fejezetválasztó, utána pedig a versválasztó, és odaugrik a Lukács 8.17-re. Hogyha én a Lukácsnál akarok maradni, akkor itt a versválasztó után rákattintok magára a versre, és azt mondom, hogy én a 38-asra akarok, hogy 36-osra ugrani, akkor ráugrik a 36-ra. Hogyha a János evangéliumnál, mondjuk a 17-esnél hosszabban nyomom, akkor rögtön az első verszakra ugrik, itt pedig nagyon egyszerűen meg tudom keresni egy görgetéssel azt az igét, amit szeretnék. Ha a végére értem, és csak simán szeretném tovább olvasni, megnyomom a következő fejezetet, és átmegy a másik oldalra.